Jó napot kívánok az aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok. A stúdióban itt van Tálas Péter, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem Stratégiai Védelmi Kutatóintézetének igazgatója. Beszélgetést a rádióban felvételről hallják. Köszönöm, hogy elfogadta megkívást. Jó napot! Jó napot! Ha azt kutatjuk, hogy mi várható 2024-ben, akkor milyen eseményeket kell mindenképpen figyelembe venni? Csak példaként mondok néhányat. Orosz-ukrán háború, amerikai elnökválasztás, vagy hogy eszik-e megint valaki tobzoskát egy Wuhani melletti piacon, és jön egy másik világjárvány. Teljesen eltérő jellegű események, de az elmúlt időszakban ezek hatottak ránk a sok mellett. Való igaz, én is azt gondolom, hogy ezek hatottak ránk, vagy legalábbis közvetlenül ezek hatottak, de azért én mindig azt szoktam mondani, hogy egy keretrendszerben érdemes gondolkodni. Már nagyon régóta egy ilyen nagy hatalmi váltás van. Tehát azt szoktuk mondani, hogy ez a hatalmi váltás, ez egy világrendváltás, amit jobb híján úgy szoktunk elnevezni, hogy egy poszthegemoniális korszak. Ez azt jelenti, hogy az a világrend, amit az Amerikai Egyesült Államok és szövetségesei 1991 után kialakítottak, ez nagyon sok tekintetben változik, és dinamikusan változik. Elsősorban azért, mert a nemzetközi politikát és a nemzetközi politikai eseményeket talán a wuhani tobzoskán kívül alapvetően, de még azzal kapcsolatban is, alapvetően a hatalmi képességek változása az, ami befolyásolja. És akkor, amikor a nagyhatalmaknál látjuk azt, hogy változik a hatalmi képességük, például csökken Amerikáé, növekszik Kínáé, nem tudjuk, hogy mit, de bizonyos értelemben csökken mondjuk Oroszországé. Ez a korábbi rendszert, ahol ezek a főszereplők valamilyen posztot betöltöttek a státuszkóval, ezt megváltoztatja. Ráadásul nagyon fontos, hogy azok, akik erősnek érzik magukat, hajlamosak is megváltoztatni a számukra kedvezőtlen státuszkót, nem csak világméretekben, hanem regionális méretekben is. Csak gondoljunk arra, hogy mondjuk egy terrorcsoport hogy helyezi október 7-én vagy 7-ét követően a már elfeledett palesztin kérdést a nemzetközi napirendre. Tehát azt akarom mondani, hogy szerintem ezek azok az események, és ez az a keretrendszer, amiben értelmezni érdemes. Természetesen a jövő évet döntően ugyanazok az események fogják szerintem befolyásolni, amelyekről már 23-ban is nagyon sokat beszéltünk. Az orosz-ukrán háború, a gázai háború, a választások, elsősorban az amerikai elnök választás, ami, hogy mondjam, nagyon sok tekintetben egy kulcsfontosságú választás lesz, de azért azt fontosnak tartanám hangsúlyozni, hogy a nagyhatalmaknak, és ebbe Amerika is beletartozik, mondjuk, hogy az elnökökön túlmutató stratégiai érdekei vannak, és stratégiai folyamatokban gondolkodnak. Tehát amikor például felteszik nekünk azt a kérdést, hogy mi lesz akkor, ha Joe Biden, vagy mi lesz akkor, ha Donald Trump kerül hatalomra, akkor mindig azt szoktuk mondani, hogy lehet bizonyos változás, de döntően azt gondoljuk, hogy az Amerikai Egyesült Államok stratégiai céljaitól és stratégiai törekvéseitől egyik elnök sem tud nagyon eltérni, tekintettel arra, hogy az apparátus, és itt nem csak a Fehérház, hanem általában az amerikai, biztonságpolitika, gazdaságpolitika apparátusa nem hagyja, hogy akkora mozgástere legyen egy amerikai elnöknek, mint amit mi feltételezünk. Hogy kell elképzelni a hatalmi képességek változását globálisan? Ha valamelyik nagyhatalomé valamelyik területen csökken, akkor oda automatikusan benyomul más, mert hogy vákum nem maradhat, olyan, mint a Gáza hatalmi képesség, hogy ki kell töltenie? Van. Alapvetően ezt látjuk, nagyon sokan úgy gondolják, hogy nem, de alapvetően én azt gondolom, hogy igen, nincs betöltetlen hatalmi vákum, ezt láttuk 91-ben is, és nincs önkorlátozás, vagy mondjuk inkább azt, hogy nagyon ritka az önkorlátozás a nagyhatalmakban. Ugye nagyjából azt lehet látni, hogy van néhány terület, ami döntő fontosságú. Kezdjük mondjuk az egyik legfontosabb a demográfiával. Az, hogy milyen egy demográfiai adottságai vannak egy országnak, mekkora a lakosság létszáma és milyen demográfiai tendenciák, döntően meghatározza. Nem véletlen és hosszú távon meghatározza. Nem véletlen egyébként, hogy mondjuk akár a nyugati országok, akár Kína egyik legfontosabb kérdése az, hogy a demográfiában mi lesz.
Az Amerikai Egyesült Államoknak érdekes, ez a legkevésbé, hogy mondjam, kritikus helyzetű, de mondjuk az európai nagyhatalmak esetében gondolok én akár mondjuk az olaszokra, a németekre, a britekre, ez egy nagyon komoly. De bocsánat, mi az összefüggés? Növekvő demográfia, gyarapodó népesség, hatalmi ambíció növekedéssel jár? Hát az első és legfontosabb dolog, hogy ugye majdnem mindegyik ország, beleértve egyébként a diktatúrákat is, vagy az autoritár rendszereket is, mégiscsak egy társadalmat szolgál ki. És az, hogy mire kell költeni a társadalom által megtermelt javakat, az nem mindegy. Ha öreg a társadalom, vagy idős a társadalom, akkor szociális, egészségügyi, és ezek óriási összegeket. Ha fiatal, akkor a munkahelyek teremtésére. És mindez gyakorlatilag mondjuk azt, hogy elveheti más területektől gyakorlatilag a forrásokat. Gondoljunk arra, hogyha nagyon sokat kell költeni egészségügyre, és idős a társadalom, akkor nagyon nehéz például egy ütőképes hadsereget létrehozni. Meg nyugdíjat kell fizetni. Például nyugdíjat kell fizetni, például nincs elég fiatal, nincs elég egészséges és sportos fiatal, stb. Tehát ezek szerintem mind-mind meghatározzák. A következő az a gazdasági tényező. Az, hogy növekszik, vagy nem növekszik. Hadd mondjak egy nagyon egyszerű példát. Tulajdonképpen 3% után emlékeim szerint talán ebben az évben 5%-os lesz a kínai növekedés. És a kínaiak nagyon örülnek ennek, vagy megpróbálják nagy örömnékéntben. De a Kína alapvetően nem 5%-os gazdasági növekedéshez szokott. 10-hez szoktunk Kínában. Pontosan ez az. Tehát ott egy 5%-os gazdasági növekedés a korábbi növekedéshez képest, az egy visszaesés, az egy komoly probléma. Tehát azt gondolom, hogy vagy hogy más nem mondjak, például az, hogy egy gazdaság képes-e a növekvő lakosság létszámot kielégíteni ugyanolyan színvonalon, az egy döntő kérdés. Nem véletlen, hogy mondjuk az egyiptomiak nem akarnak befogadni 2,5 millió, vagy 2,3 millió palesztin, mert azt mondják, egyébként is nekünk van minden évben majdnem 1 milliós többletünk, már népessége, akit nem tudunk eltartani. Tehát azt gondolom, hogy ezek mind-mind fontosak. Fontos természetesen az is, hogy mekkora a GDP termelése, de azért én mindig azt szoktam mondani, hogy önmagában nem szabad ilyen GDP fétis csinálni. Tehát attól, hogy mondjuk 5 év múlva, vagy 2 évvel ezelőtt, most azt mondom, amit a kutatóintézetek mondtak, Kína fogja érni, vagy már utolérte az Amerikai Egyesült Államok nominális GDP-jét, az nem jelenti azt, hogy a kínai gazdaság az fejlettebb lenne, mint az amerikai. Bizonyos területen lehet fejlettebb, de összességében mégiscsak arról van szó, hogy ugyanazt a GDP-t egyik helyen 1,4 milliárd ember, a másik helyen pedig 300 millió termeli meg, és ilyen értelemben zongorázható a különbség a gazdaságok között. A gazdaságtól függ természetesen az, hogy milyen katonai képességei lehetnek egy országnak. Kivéve mondjuk Németország. Remek a gazdaság, ameddig remek volt, és nem volt semmilyen katonai képessége. Igen, ezek, mondjuk azt, hogy ezek a kivételek, de ez is változik, ugye? A Németország gyakorlatilag ugye azért nem akart erős hadsereget, mert egy pacifista társadalom volt. 2 világháborút is elveszített, nagyon csúnyán, és a német társadalom alapvetően azt mondta, hogy ő nem akar még egyszer fegyverkezni, és nem akar még egyszer Európának a legerősebb, katonailag legerősebb tényezője lenni. Ez az egyik nagyon fontos dolog. A másik nagyon fontos dolog, hogy természetesen függően attól, hogy milyen geopolitikai elhelyezkedése van egy országnak, hát az annak megfelelően alakítja a katonai képességeit. Ha kibővült a NATO, és kibővült az Európai Unió, megszűnt gyakorlatilag mondjuk Németország határhelyzete, ugye ez azért 91-ben még egy határhelyzet volt, és jóval kitolódott, hiszen most Lengyelországnál, a balti országoknál, Romániánál húzódik az határ, akkor a katonai képességekre kevésbé
van szüksége egy Németországnak, mert nincs akkora fenyegetésnek kitéve. Tehát azt akarom mondani, hogy ezek is mind-mind meghatározzák a képességeket. És van a diplomáciai képesség, ami azért fontos, mert a diplomáciai képességbe a kisországok is bele tudnak tenni olyan investíciót, ami eredményt hoz. Ugye a diplomácia az egy, ebbe beletartozik egyébként nem csak az, hogy milyen szervezetnek vagyok tagja, hanem milyen kapcsolatrendszerem van. Ezt a kapcsolatrendszert hogy tudom mozgatni. És végül van egy utolsó, amit még meg szoktunk emlegetni, ez pedig a vonzás hatalma. Hogy mennyire tetszik a társadalomnak vagy a világnak az a politikai rendszer, az az ideológia, amit én fölajánlok. Na jó, de akkor mit kezdjünk például az Amerikai Egyesült Államokkal, ami a világ egy jelentős részének állítása szerint nem tetsző rendszert működtet, de mégis mindenki oda akar menni. Vagy nagyon sokan akarnak oda menni. Most akkor tetszik, vagy nem tetszik? Azt gondolom, hogy külön kell választani, hogy miért akarnak oda menni. Az Amerikai Egyesült Államok katonailag még nagyon hosszú időig a világ legerősebb hatalma lesz. Egész egyszerűen nagyon kevés olyan ország van, amely ennyire könnyedén mozgatja a saját haderejét, és képes gyakorlatilag nagyon nagy létszámú hadseregeket fenntartani, minimum 2 helyen, mondjuk gondoljunk Irakot, meg Afganisztánt. Nem biztos, hogy a háború itt megnyeri, de önmagában az, hogy képes katonát oda helyezni, és katonákat mozgatni, ez egy akkora előnye az Egyesült Államoknak, ami az egész szövetségesi rendszerét, hogy mondjam, befolyásolja. Ugye ne felejtsük el, hogy az Egyesült Államok, az Amerikai Egyesült Államok és általában Amerika mellett katonailag jelen van Európában, katonailag jelen van a Közel-Keleten, és katonailag jelen van a Távol-Keleten. Ez gyakorlatilag tulajdonképpen egy olyan stratégiai szövetségesi rendszert jelent az Egyesült Államoknak, hogy borzasztó erős befolyással rendelkezik. A BT állandó tagja, a második legnagyobb, vagy az első legnagyobb atomhatalom, és gazdasági, pénzügyi szempontból is lehet látni, hogy még nagyon erős, és nagyon erősen hat. Hiszen hiába van eladósodva az amerikai gazdaság, a dollár mégis egy nagyon kemény valuta, és gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy a technológiai innovációban, újításokban is nagyon sok területen élen jár. Tehát én azt gondolom, hogy önmagában ez a státusz, és ráadásul ne felejtsük el, amikor azt mondjuk, hogy poszthegemoniális, az azt jelenti, arra gondolunk elsősorban, hogy ez a nagyhatalom 91 után gyakorlatilag hegemon módon tudta irányítani a világ sorsát. Tehát tudta érvényesíteni nagyon sokakkal szemben az érdekeit. Ma már nem tudja valószínűleg hegemon módon. De ez nem jelenti azt, hogy nem tudja. Az, hogy hegemon módon vagy nem hegemon módon irányítok, ez nagy különbség, de az irányítás önmagában még egy csomó területen szerintem az Amerikai Egyesült Államoknál van. Kicsit többet kell adnia, többet kell alkudnia, ha valamit el akar érni, adnia kell mondjuk F-16-osokat, amit korábban nem kellett volna, elég egy telefon? Most már kell? Szerintem igen. Szerintem erről szól a történet, alapvetően arról szól, hogy nincs akkora ereje, nincs akkora befolyása azért, mert fölnőttek mellé olyan tényezők és olyan országok, akiknek a véleményére és akiknek a befolyására oda kell figyelni. Az első az Kína. Tudjuk azt, egyedüli és az egyetlen kihívója Isten igazából az Amerikai Egyesült Államoknak Kína. Kína a leglátványosabb terület, ahol Kína gyakorlatilag átvette a vezetést, ez a kereskedelem. Tehát amikor megnézzük azt, hogy ki a legfontosabb kereskedelmi partnere egy országnak, akkor 2000-ben még, Amerika volt többségben a világban, tehát az egy kék térkép lett volna. 2018-19-ben Kína lett. Kína vette át. Mindenki Kínával akar kereskedni. És ez egy nagyon fontos dolog gazdasági szempontból. Tehát én azt gondolom, hogy ezek mind-mind olyan tényezők, amelyek befolyásolják azt, hogy akarjuk vagy nem. Nem beszélve természetesen arról, hogy az Egyesült Államok az egyetlen olyan
nem az egyetlen, de talán az egyik legfontosabb globális képessége, az gyakorlatilag az a szövetségesi rendszer, amit kialakított az elmúlt, hát mondjuk azt, hogy 45 után. De ezt NATO-nak hívjuk? NATO-nak is hívjuk, de kétoldalú kapcsolatoknak is hívjuk, hívhatjuk Ábrahám egyezményeknek, például a Közel-Keleten. Tehát azt látni kell, hogy gyakorlatilag az Egyesült Államok képes leginkább alakítani azt a szövetségesi rendszert, amit mi klasszikus értelemben szövetségesi rendszernek szoktuk nevezni. Ilyen szövetségesi rendszere nincs Kínának. A BRICS nem ilyen, mielőtt bárki is azt gondolná, és ilyen szövetségesi rendszere nincs Oroszországnak sem. Oroszországnak van ugyan egy olyan szövetségesi rendszer, amit a posztszovjet térségnek nevezhetünk, de nincs, tehát hogy mondjam, de a posztszovjet térségen belüli hegemon szerepe Oroszországnak is csökken. Ha a poszthegemoniális korszakról beszélünk, akkor nem csak világméretekben van poszthegemoniális korszak, hanem gyakorlatilag van lényegében regionálisan. Hogy más nem mondjak, például ma már azt mondjuk, szemben mondjuk 2000-es évekkel, hogy egy posztamerikai közel-keletről kell beszélnünk, ahol a helyi nagyhatalmaknak sokkal nagyobb a befolyása. Hogy például Oroszország, ugyan mi nagyon erősen koncentrálunk az vagy az orosz-ukrán háborúra, de azt látnunk kell, hogy a posztszovjet térségben már az orosz-ukrán háború előtt megindult egy olyan erózió, ami gyakorlatilag oda vezetett, hogy egy Törökországnak, egy Kínának sokkal nagyobb lett a befolyása a posztszovjet térségben, ahol egyébként korábban az Oroszország hegemon helyzetben volt, diplomáciai, katonai és gazdasági tekintetben, mint mondjuk mint mondjuk Oroszországnak. Tehát amikor hegyi karabakhi történetet nézzük, azért azt kell látnunk, hogy nagyon ritka volt az az alkalom, amikor gyakorlatilag az azeriek megmerték támadni lényegében az orosz békefenntartókat, akik ott voltak, és áldozatok is voltak, és ezt Oroszország szó nélkül eltűrte. Hogy például, más nem mondjak, hogy amilyen mozgásokat végez mondjuk Kazaksztán, vagy általában a sztánok, tehát a közép-ázsiai orosz köztársaságok. És ahogy orientálódnak Kína felé, mert Kínával érdemes bizniszelni, Kínával érdemes politikai kapcsolatokat is kialakítani, ellensúlyozni azt az orosz befolyást, amit ott tapasztalunk, akkor azt látjuk, hogy gyakorlatilag miközben Oroszország maga is egy status quo megkérdőjelező, elsősorban Ukrajna kapcsán, önmaga is egy status quo védő pozícióba kényszerül számos területen. Ha az amerikai elnökválasztást egy elemző nézi, van benne valami, amit fixre tud venni? Mert egy laikus azt látja, hogy egyáltalán nem biztos, hogy a végén 2024-ben Joe Biden áll szembe Donald Trumpal. Joe Biden nagyon idős, Donald Trumpot meg folyamatosan próbálják egyes államok kizárni az állami választás lehetőségéből, és bírósági perek előtt áll. Így van. Egy elemző, vagy inkább azt mondom, a Stratégiai Védelmi Kutató Intézet munkatársai nem ebből a szempontból elemzik. A Stratégiai Védelmi Kutató Intézet munkatársai alapvetően az amerikai stratégiai érdekben gondolkodnak. Fontosnak tartják egyébként természetesen azt, hogy ki az amerikai elnök, meg hogy hogyan néz ki a kongresszus, meg a szenátus, de döntően abból indulunk ki, hogy a nagyhatalmaknak nagyon nehezen változtatható stratégiai érdekeik vannak, mert folyamatokban gondolkodnak, és ott az apparátus is erre van szoktatva. Tehát ez azt jelenti, hogy nem csak az elnök fontos, hanem nagyon sok esetben sokkal fontosabb az, hogy az elnöknek milyen apparátusa van, és az amerikai adminisztráció hogyan működik. Nagyon egyszerű példát hadd mondjak. Ugye mindenki úgy gondolta,
Donald Trump első időszakában, hogy ez egy kriminális elnök lesz, borzasztó, csak botrányok, tranzakcionalista, csak akkor hajlandó bármit adni, ha gyakorlatilag kap is érte valamit. Erre kiderül, hogy számos olyan lépést sikerült Donald Trump idejében megtenni az Egyesült Államoknak, ami óriási előnyt biztosított például Közel-Keleten. Az egész Ábrahám egyezmény rendszer, az gyakorlatilag Donald Trumpéknak köszönhető. Annak, hogy Trump azt mondta, hogy kérem szépen, az Egyesült Államoknak ki kell vonulnia, már nem csak ő, korábban is megkezdődött ez egész történet, de alapvetően át kell adnia a helyi szövetségeseknek a képességet, és át kell adni a kompetenciát, és úgy döntött, hogy van két olyan szövetségese az Egyesült Államoknak, akiket jó lenne összebékíteni, ez Izrael és Szaúd-Arábia. Mind a kettővel nagyon jóban van az Egyesült Államok, és ezt gyakorlatilag elkezdte összehozni. És elkezdődött egy izraeli-arab barátkozás. Természetesen az arabok azért, vagy az arab országok azért barátkoztak, mert ennek előnyét látták. Azt mondta Donald Trump, és ilyen értelemben tranzakcionalista, hogyha barátodnak tekinted Izrael, akkor én a barátság jutalmául adok neked néhány repülőgépet, ilyen fegyvert, olyan fegyvert, ilyen előnyt, olyan pénzügyi támogatást. Tehát látni kell, hogy gyakorlatilag hiába, hogy máshogy ítéli meg egy stratégiai kutató az amerikai elnökök teljesítményét. Hasonlóképpen egyébként ugye Európában imádták Barack Obamát. De Barack Obamának a külpolitikája összességében azt gondolom, hogy nem volt sikeres. Vagy pontosabban nem láttunk olyan nagy sikereket. Az egyetlen, ami hozzá köthető, az gyakorlatilag az, hogy kivonult tulajdonképpen Irakból. De nem volt képes például megtenni azt, amit korábban meg kellett volna tennie, hogy kivonuljon Afganisztánból is. Pedig volt egy olyan elnöke, aki nagyon szerette volna, ezt Joe Bidennek hívták. Van-e olyan stratégiai érdeke az Egyesült Államoknak Európával, azaz velünk kapcsolatban, amit érdemes tudnunk és figyelnünk rá? Mit akarnak velünk? Azt gondolom, hogy az Egyesült Államok legfontosabb érdeke most Európával kapcsolatban, hogy minél erősebbé tegye a szövetségét Európával. Nagyon egyszerűen azért, mert úgy gondolja, hogy Európa érdekelt abnak a status quo-nak a fenntartásában, vagy Európa többsége érdekelt annak a status quo-nak a fenntartásában, amit megpróbál Kína, és megpróbál Oroszország kikezdeni, és azt gondolom, hogy ebben tulajdonképpen egyetértés is van. Tekintettel arra, hogy a poszthegemoniális korszak az alapvetően a nyugat relatív gyengülésével jár együtt, és ez senkinek nem jó, Európának sem jó. Ez azt jelenti egyébként, hogy ezt akarja elérni. Ezt megkönnyíti néhány fontos dolog. Az egyik az, hogy Európa az orosz-ukrán háborúval hosszú idő után először szembesült azzal, hogy itt komoly, világrend méretű változásokat előidéző konfliktus van, és ennek perspektívikusan mik a következményei. Ennek Európa számára szemben nagyon sokakkal azt kell látni, hogy az orosz-ukrán háború nem az Amerikai Egyesült Államok számára nagy probléma, hanem Európa számára nagy probléma. Ha ugyanis kiderül az, hogy Oroszország győz ebben a háborúban, vagyis az derül ki, hogy vissza lehet térni az érdekszféra politikához, ahol a nagyhatalmak döntik el, hogy egy kis hatalom vagy egy ország hova tartozik. Ez nagyjából az, amit láttunk egyébként a hidegháború időszakában. És ráadásul a nagyhatalmak ezt az érdekszféra politikát tulajdonképpen hatalmi eszközökkel és háborúval is el tudják érni, akkor azoknak a entitásoknak, azoknak a szereplőknek lesz nagy befolyása, akik rendelkeznek, úgy szoktuk mondani, erőkivetítési képességgel. Kedvet fognak kapni hozzá, ha látják, hogy működik? Hogyne. Hát hogyne. Hát most éppen azt látjuk,
más területen, mindjárt gondolom beszélünk róla Kína kapcsán, hogy Kína rájött arra, hogy még nem elég erős ahhoz, hogy katonailag oldja meg például Tajvan kérdését. Nagyon fontos szerintem azt látni, hogyha visszatérünk a háborúk és az érdekszféra politikához, akkor az Európai Uniónak nem lesz érdekszférája, nem tudom, érthető-e, mert nincs hadserege, mert nincs erőkivetítési képessége, mert nem állam olyan értelemben, mint Oroszország, Amerika vagy Kína. Mert mi 27-en nem tudunk megállapodni abban, hogy legyen egy közös hadsereg, nem tudunk megállapodni abban, hogy tudunk-e, segíthetünk, hova mehetünk, mit csinálhatunk. Vannak országcsoportok egyébként, akik ezt megpróbálják csinálni, például, hogy más nem mondjak, a franciák vezetésével, Afrikával, de ez csak az európaiak egy része. Nekünk az Európai Unió az, aminek tulajdonképpen ilyen értelemben államként kéne, vagy egységes szereplőként kéne fellépnie. Ezt nem tudjuk. Ennek megfelelően az Európai Uniónak marad két olyan eszköze, amit most próbálgat egy ilyen esetre. Az egyik a szankciópolitika, hogy mivel gazdaságilag erős és tudja befolyásolni a világgazdaságot, de legalábbis a közvetlen környezetének a gazdaságát, ezért megpróbálhat. A másik pedig, amit Ukrajna kapcsán látunk, hogy mivel vannak katonai eszközei, nincs olyan hadserege, de vannak katonai eszközei, ezért tudja támogatni katonai értelemben, akár fegyverrel a szövetségeseit. De ez nem ugyanaz, mintha Kínáról beszélnénk, Oroszországról, vagy az Amerikai Egyesült Államokról, akinek van olyan képessége, hogy tulajdonképpen nagyhatalomként, ha nagyon muszáj, akkor képesek gyakorlatilag érdekszférákat létrehozni. Ez az egyik legfontosabb kérdés szerintem, amit az Európának végig kell gondolnia, hogy ez hogy fog működni. A másik nagyon fontos kérdés az amerikaiak számára, hogy mi történik akkor, ha Kína és Oroszország egy időben akarja megszorítani gyakorlatilag a NATO-t. Ez azt jelenti, hogy mondjuk Kína elkezd egy háborút, vagy egy fegyveres konfliktust Tajvannál, Oroszország pedig folytatja mondjuk, hát most tételezzük fel, hogy a Baltikumban, vagy hogy mondjuk Moldovánál. Ebben az esetben képes lesz-e Európa olyan elrettentő képességgel és olyan fegyveres erővel rendelkezni, ami megállítja Oroszországot? Nem tudom, érthető-e. Tehát fel tudjuk-e önállóan venni a harcot Oroszországgal egy ilyen esetben, mert ez jóval nagyobb segítséget jelent egyébként Amerikának. Amerika ugyanis akkor a saját legfontosabb kihívója felé orientálódhat, és foglalkozhat mondjuk Tajvan és Kína kérdésében. Nem tudom, érthető. Tehát, hogy ezt mi képesek leszünk-e elérni katonailag? Azt nem tudom, azt látom, hogy a NATO felé akarja nyomni nagyon erősen a tagjait, a NATO elrettentő képességet akar rendelkezni. Ez az elrettentő képesség mutatkozik meg a kelet-közép-európai haderőreformokban, mindenütt egyébként. Teljesen mindegy, hogy mire hivatkozunk. Magyarország épp úgy beletartozik ebbe a haderőreformot végrehajtók csoportjába, mint ahogy Lengyelország, miközben mi egyébként a szuverenitásvédelemre hivatkozunk a katonai erőnk fejlesztésekor, a lengyelek pedig az orosz fenyegetésre. De eredményét tekintve ugyanaz lesz az eredmény. Kínának, már beszéltünk róla fél mondatot, mi most a stratégiai célja? Mit szeretne, és azt hol szeretné a Földön? Azt gondolom, hogy Kína a stratégiai célja az alapvetően az, hogy tényleges kihívója lehessen minden területen az Egyesült Államoknak. Gazdaságilag ez bizonyos értelemben, kereskedelmileg, gazdaságilag ez bizonyos értelemben megvalósult. Politikai vagy geopolitikai szempontból még szerintem nem. A legnagyobb hiánya egyébként Kínának a szövetségesi rendszer. Tehát nincs meg az a szövetségesi rendszere Kínának, ami megvan egyébként az Egyesült Államok, amiről korábban beszéltünk. Bocsánat, amikor szövetségi rendszert keresünk, akkor katonai szövetségi rendszert kell keresni, gazdasági szövetségi rendszert, kulturális szövetségi rendszert? Is, valamennyi. Tehát azt gondolom, hogy egy szövetségi rendszer az érdekek és az értékekből áll, ez egy nagyon fontos. És azt látjuk, hogy ilyen szövetségesi rendszere a nyugatnak van.
Egy nagyon egyszerű példát hadd mondjuk. Mi nagyon sokszor szoktunk beszélni, akár itt is, arról, hogy a kelet mit gondol meg a dél, globális dél. De rögtön hadd tegyem hozzá, olyan értelemben politikai entitásnak nem tekinthető se a kelet, se a globális dél, mint ahogy a nyugat, aminek van két olyan intézménye, de egy feltétlenül, az egyik az alapvetően a NATO, a másik, és ennek különböző tartozékai, mert most már a NATO, hát nem csak a NATO tagok, hanem a NATO partnerek is, akik egyébként néha Ázsiából vannak, is fontosak, és van mondjuk egy Európai Unió, ami gazdaságilag egy nagyon fontos. Ez ilyen típusú, ilyen mélységű és ilyen intenzitású szövetségesi rendszere gyakorlatilag Kínának még nincs. És talán az egyik legnagyobb problémája Kínának az, hogy akkora, hogy nem is nagyon akar senki vele barátkozni. De mert pont azért kell vele barátkozni, lehet így is érvelni, mert akkora. Egy ilyen barát, amikor bemegyünk a kocsmába, mindig jó ez ilyen. így van, de mindig fennmarad egy Kína nagyságú ország esetében az, hogy a méretből fakadó asszimetria. Ez körülbelül olyasmi, mint amit Oroszország kapcsán látunk. Oroszország is ugye ez létrehozta a saját kis intézményeit a posztszovjet térségben, de most látjuk azt, hogy ez a posztszovjet térségi intézményrendszer, ez azért komoly repedéseket szenved el. Én nem akarok nagyon előre szaladni, de én például azt gondolom, hogy abban az esetben, ha Oroszország meggyengül, akkor például pillanatok alatt a putyini rendszer összeomlását, a putyini rendszer vége után, vagy a lukasenkai rendszer vége után a Belarusszia úgy el fog szállni nyugat felé, és ott fogja hagyni a posztszovjet térséget már politikai értelemben, amit mi ma elképzelésünk sincsen. Most azt gondoljuk, hogy a Lukasenka rendszer az, ami a világ legstabilabb rendszere. Miközben azt azért látni kell, hogy például, ha Európát vagy az európaizációt nézzük, akkor a belarusz társadalom egy sokkal európaizáltabb társadalom, mint mondjuk az ázsiai vagy a közép-ázsiai köztársaságok. Tehát azt gondolom, hogy ez az egyik legfontosabb kérdés. A másik nagyon fontos kérdés az alapvetően az, hogy mennyire tud vonzó gazdasági partner lenni az adott ország. És Kína e tekintetben is inkább még ott tart, hogy főleg eladni akar. És kevésbé akarja beengedni a piacaira a partnereket. Én ezért az egyik legfontosabb kérdésnek egyébként azt tartom, hogy Kína hogyan fogja ezeket a lépcsőket megtenni, hogyan fog felmenni erre a lépcsőre. Az biztos, hogy föl fog menni, de nem elég. Tehát erőből nem lehet fenntartani, vagy kizárólag erőből nem lehet fenntartani egy szövetséget. Út és övezet, politika. Vasútépítések, kikötők építése afrikai országban. Nagyon nehéz infrastrukturális területeknek a felújítása. Kerül, amibe kerül. Ez így van, de ha megnézzük, azért nagyon sok kudarcos történet van. Tehát az, hogy a Szaharába, vagy nem tudom, valamilyen sivatagos területen egy villamost felépítünk, nem biztos, hogy akkora egy villamos, már olyan értelemben, hogy mondjuk innen A-ból elmegy B-be egy villamos, nem biztos, hogy olyan jó lesz. És ráadásul tegyük rögtön hozzá, hogy Kína ugyan politikailag nem követel meg semmit, tehát politikailag semlegesnek tűnik, de gazdaságilag azért többnyire erőnyös helyzetet akar. Tehát szemben mondjuk az Egyesült Államokkal, vagy általában a nyugati országokkal nagyon kevés olyan országról tudunk, ahol például azért vannak kiakadva, mert mondjuk az Egyesült Államok adósságát olyan durván akarja érvényesíteni, mint ahogy Kína akarja némely afrikai országgal, vagy akár Montenegróval kapcsolatban. Tehát azt akarom mondani ezzel, hogy Kínának minden potenciális lehetősége megvan arra, hogy egy tényleges kihívója legyen az Egyesült Államoknak, akár politikai és geopolitikai értelemben, és akkor tegyük hozzá néhány éven belül, talán katonai értelemben is, mert például ugye most találkozott San Franciscóban Biden elnök és Xi Jinping, és ennek a találkozónak gyakorlatilag egyetlen eredménye volt az, hogy az a
hogy az a mosolyszünet és az a kapcsolatban beállt szünet, ami a Pelosi látogatással, tehát tajvani látogatással beállt, ez most megszűnt. Abban állapodtak meg, hogy ha valaki telefonál, a másik felveszi mondjuk a kagylót vagy a telefont. Ráadásul azt is lehet látni, hogy ez nem csak a magas politika szintjén, hanem a katonai szinten is zajlik. Tehát az amerikai katonai vezetés és a kínai katonai vezetés, különösen a dél-kínai katonai vezetés is elkezdett beszélgetni. Ez feltehetően azt jelenti, hogy Kína felmérte azt, hogy jelenleg nincs olyan állapotban a kínai hadsereg, hogy tök simán el tudná vinni, vagy háborút kezdeményezne Tajvanért, és azt olyan egyszerűen elvinni. Ennek ez egy nagy tanulsága volt egyébként a kínaiak számára az orosz-ukrán háborúnak. Tehát azt akarom mondani, hogy katonai értelemben is fejlődnie kell ahhoz, hogy egy tényleges kihívója legyen. Regionális egyébként, félreértés ne essék, szerintem, hogy mondjam, már nagyon rég kihívója, de nem globális értelemben. Tehát amikor Afrikáról beszélünk, meg Dél-Amerikáról beszélünk, ott inkább ilyen kivételek a kínai megjelenések. Nincs akkora, tehát nem Kína a legnagyobb befektető. Jól kommunikálja egyébként a befektetéseit. Ahogy egyébként az összes, mondjuk azt, hogy kihívó, vagy státuszkó megkérdőjelező, mert például kiválóan kommunikálja egyébként Oroszország és a saját katonai képességeit, ami nem mindig fedi egyébként a valóságot. Kétpólusú világgal kell a következő évtizedekben számolni. Azért kérdem, mert láttam olyan elemzést is, ami azt mondja, hogy miért nem nézzünk rá Indiára. Ott minden megvan. A magasan fejlett technológiai kultúra, a népesség, minden alkalmas arra, hogy előbb-utóbb a harmadik pólus legyen. Igen, elméletileg potenciálisan, de azért mindig azt kell látni, hogy ez egy dinamizmus. India szerintem messze van még a kínai képességektől gazdaságilag. Van egy-két terület, ahol India egyébként nagyon erőteljes, de döntően se katonailag, se gazdaságilag még nem képes, rosszabbat mondok, szerintem nem képes még regionálisan sem megfogni Kínát. Ezt tudom, hogy ilyen. Egész egyszerűen azt kell látni, hogy nem mindegy egyébként, hogy ki hol helyezkedik el. Az egész világos, hogy India már rég lekörözte egyébként Pakisztánt. Ugye korábban ne felejtsük el, a két ország között volt egy óriási nagy, hogy mondjam, küzdelem. Nem kérdés, hogy Pakisztán zárójelbe került Indiához képest, mert Indiának potenciálisan mások a lehetőségei. De mivel nagyon közel van Kína, ezért azt gondolom, hogy Indiának várnia kell erre a történetre, és kettő, sokkal egyszerűbb egyébként, és praktikusabb a főszereplők számára is egy bipoláris világ, mintha egy multipoláris világ. Kevesebb fele kell figyelni? Hogyne. És kevesebb emberrel kell megállapodni. Az én fejemben ez nagyjából úgy néz ki, vagy úgy néz neki, hogy megmarad az Egyesült Államok az egyik pólusnak, és lesz egyébként egy szövetségesi rendszere Európában, és megmarad, vagyis kiemelkedik egy másik pólusnak Kína, aki mellett megmarad egyébként Oroszország, de egy alárendelt, hogy mondjam, pozícióba. Tehát két ilyen segédje lesz a nagyhatalmaknak, az egyik Európa, a másik pedig Oroszország. Ez blokkosodást fog előidézni egyértelműen, és azt fogjuk látni, hogy hogyan jön létre ez a szövetség, mert jelenleg egyébként nem így néz ki. Jelenleg azt lehetne mondani, hogy ha nagyon, nagyon erős, nyugatellenes szövetségi rendszert akarok felsorolni, vagy megmutatni, akkor legegyszerűbb talán az orosz, irán, észak-koreai. De ugye nem azok a főszereplői. Tehát, hogy mondjam, ezek fontosak, mert Észak-Korea, 1 millió tüzérségi lőszert ad az ukránai háborúba Oroszországnak, és Irán drónokat, de nem komoly tételek. Tehát én döntően úgy gondolom, hogy a jövő az egy döntően bipoláris világrend lesz.
És ebbe próbálják majd behúzni egyébként ilyen támasztékként a főszereplők, vagy a mellékszereplők az egyes országokat. Táskahordozók leszünk, mint Oroszország, Kína mellett, csak más-más oldalon, mi Európában? Azt gondolom, hogy döntően igen, amiből egyébként néhány dologban természetesen a táskahordozóknál azért többek leszünk. Már abban az értelemben, hogy lehet, hogy nálunk lesz a táska kulcsa is, amennyiben képesek vagyunk olyan területeken mondjuk előnyt biztosítani Európának, amiben lekörözzük mondjuk az Egyesült Államokat is. Tehát ez egy sokkal kiegyensúlyozottabb viszonyrendszer is lehet. Biztonságpolitikailag azt gondolom, hogy egyértelműbb a történet. Biztonságpolitikailag azt kell látni, hogy a fő különbség Európa és Amerika között az ambíciókban és az ambíciókhoz fölállított képességekben vannak. Európa biztonságpolitikai értelemben nem akar világpolitikai tényező lenni. Tehát nem globális szereplő biztonságpolitikában. De a választás, ugye európai parlamenti választások is lesznek. Igen. Most már 2 háború tapasztalatával a politikusok fejében nem fordulhat úgy, hogy Európa is akar biztonságpolitikai tényező lenni? Hogy fegyverkezik például? A képessége megvan rá, fegyvergyárai vannak Németországnak, Franciaországnak is, Lengyelországnak is, nekünk is. Azt gondolom, hogy elméletileg lehet, de én azt feltételezem, hogy európai társadalmak számára sokkal fontosabb a jólét, és az a kihívás, hogy egy olyan generáció jár előttünk, aki rosszabbul fog élni, mint a szülei. De akkor is, ha látják, hogy mi történik a szomszédban. Most már a szomszédban van háború. Igen, de nem mindegy, hogy mit látnak ebbe a háborúba. Azt világosan kell látni, hogy amikor arról beszélek, hogy blokkosodás, akkor nem csak szövetségesi rendszer, hanem gyakorlatilag információs blokkosodást is látható. Ma már olyan eszközök vannak, és még inkább ilyen eszközök lesznek, hogy sokkal könnyebb gyakorlatilag a társadalmak befolyásolása és a társadalmak információs buborékba zárása, mint a korábbiakban volt. Ennek megvan a technológiája, megvan a technikája, már lehet látni például, hogy az ukrajnai háború a globális délből nem vált ki semmi olyan igazán releváns dolgot. Azt lehet látni, hogy gyakorlatilag a nyugatnak nem sikerült úgy elszigetelni Oroszországot, hogy itt mindenki megbélyegezni Oroszországot. A globális délen teljesen máshogy gondolkodnak Oroszországról. Hasonlóképpen világosan lehet látni a palesztin ügy kapcsán, még inkább egyébként a Hamas-Izrael kapcsán, hogy teljesen különálló, hogy mondjam, információs buborékban élnek az izrael barátok, és teljesen más információs buborékban élnek a palesztin barátok. Ami nem feltétlenül jelent Hamas barátságot, csak akik azt mondják, hogy a palesztin kérdés ez egy fontos kérdés. És azt gondolom, hogy a blokkosodás az ezen a területen is erőteljesebb lesz, ezért én azt gondolom, hogy sokkal egyszerűbb lesz az információval befolyásolni a társadalmakat. Egyébként is azt látjuk nagyon régóta, hogy Isten igazából a választások és a választási politika, vagy inkább azt mondanám, hogy akkor a választási kampányok, azok információs kampányok. Nem arról szól a történet egyébként, hogy ígéretekről szól természetesen, de lehetőleg ezek az ígéretek, ezek olyanok, hogy kellőképpen ilyen, hogy mondjam, képlékenyek, és emellett, amit nagyon szeretne elérni minden egyes politika, hogy érzelmi alapon döntsön a társadalom. Kell utálni valakit, mert ez egy világos dolog. Meg kell mondani, ki az ellenség. A sajátjainkat imádjuk, az ellenfelet pedig utáljuk. És sajnos az a helyzet, hogy hogy a társadalmakban a másik utálata, gyűlöleten, a másik nem szeretése a sokkal könnyebben kiváltható, és sokkal egyszerűbb technikákkal kiváltható. Az ellenség megjelölése az sokkal egyszerűbb
történet ma már, mint volt akkor, amikor nem ennyire igazságkorszakban éltünk, tehát nem ennyire a vélemény volt döntő, hanem még volt befolyása, és volt tekintélye a tényeknek. Nekünk is van egy szövetségi rendszerünk, a Visegrádi Négyek Szövetsége. A Visegrádi Négyekben van még élet? Én azt gondolom, hogy perspektívusan természetesen. Tehát egy picit máshogy látom a visegrádiakat, mint általában többiek. Én nagy híve vagyok a visegrádiaknak, tekintettel arra, hogy ugye rokonsági szálak fűznek Lengyelországhoz, édesanyám lengyel volt, bírom a lengyel nyelvet, ismerem a kultúrát, tehát nekem családilag borzasztó jól jönne egyébként egy nagyon szoros visegrádi együttműködés, hogy más nem mondjak, például, ha megvalósulna a Via Carpatia, ahol én teljesen lazán el tudnék menni, mondjuk Gdańskba, Szegedről, vagy bárhova. Voltak jobb időszakai és rosszabb időszakai a visegrádi együttműködésnek. Hogy a jobb időszak, szerintem a legjobb időszak az volt, amikor le kellett bontani ezt az egész rendszert a korábbiat. Ugye ne felejtsük el, 91-ben alakult, és 93-ig gyakorlatilag sikerre halmozott. Az volt a fő cél, hogy menjenek ki az oroszok, bomoljon fel az KGST, meg szűnjön meg a Varsói Szerződés, ezt elértük. Utána hosszú ideig nem tudtunk egymással mit kezdeni, mert egy olyan politikai időszak volt, amikor láthatóan mindenki saját magával volt elfoglalva. És utána megint voltak jobb időszakok. Én azt gondolom, hogy tekintettel arra, hogy az országok, azok az országok, akik a visegrádi országokat alkotják, hát nem világpolitikai tényezők a szónak abban az értelemben, hogy a külpolitikai és biztonságpolitikai kompetenciájuk döntően a saját közvetlen környezetüket érinti. Ezért óhatatlan, hogy akkor is valamilyen együttműködést legyen a visegrádiakon belül, ha mi nem szeretjük éppen egymást. Nem tudom, érthető. De itt is igaz lehet, hogy mindegy, hogy ki a vezető, az érdekeink azok megmaradnak? Abszolút. Jó, nyilvánvaló lehet egyébként, tehát haragudni, de alapvetően az érdekek a döntőek szerintem. És hát természetesen döntő az is, és ez nagyon fontos, hogy mekkora országokról van szó. Ugye a visegrádi országokon belül az egyetlen igazán komoly európai tényező most képességek alapján, hadsereg alapján, azok a lengyelek. Azért, mert 38 millióan vannak. Mi meg vagyunk 9, akárhányon, körülbelül 5 millióan vannak, valamivel talán többen a szlovákok, és vannak hasonlóképpen 10 millióan, lehet, hogy csak 9, és akármennyien a csehek. Tehát azt akarom mondani, hogy ezek a méretek és ezek a teljesítmények óhatatlanul befolyásolják a dolgot. Most egy időig szerintem a visegrádi országok ilyen alacsonyabb szinten fognak működni. De működnek. Ugye, szerintem hogyne. Hát a visegrádi alap, a visegrádi együttműködés végül is ugyanazok az országok bizonyos dolgokban együtt tudnak működni. Egyébként is, rögtön hadd tegyem hozzá, azért a visegrádi együttműködés abból a szempontból is különleges, Kelet-Közép-Európa együttműködés, hogy szerintem a legjobb PR-ral rendelkezett. Tehát sokkal többet mutatott magából, mint amennyit ténylegesen képes volt. A visegrádi az egy brand lett. De ha megnézzük mögötte, akkor nem volt ez mindig egyetértés. Ha például megnézzük azt, hogy rendszeresen ugye a visegrádiak egyeztettek minden egyes európai tanácsi találkozó előtt. De a szavazásban ez nem nagyon látszott meg. Abszolút külön tudtunk szavazni, függetlenül attól. Arra elég volt, hogy mindenki elmondta, hogy én hogy gondolom, és akkor kész. De ettől valóban a visegrádiak lettek egy ilyen együttműködési fórum. Én nem szeretem temetni az ilyen együttműködéseket, inkább azt mondanám, hogy most egy másik korszak van, egy olyan korszak, amikor a magas politika szintjén több a vita, mint az egyetértés.
Köszönöm szépen. Az elmúlt egy órában Tálas Péter, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem Stratégiai Védelmi Kutatóintézet igazgatója volt az Inforádió arénájának vendége. A műsor elkészítésében Illis László felelős szerkesztő, Király István Dániel felelős szerkesztő és Módos Márton főszerkesztő vett részt. A beszélgetést a rádióban most felvételről hallották. Ha érdekesnek találták, kérem iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok.